Na, elvileg itt vagyok. Kicsit megváltoztattam a streamelési beállításokat. Köszi, Rice Robin. Elvileg 6 perc. Kicsit megváltoztattam a streamelési beállításokat. Nem tudom, hogy... Azért megy a dia, mert 6 perc, ha bemegyünk a Diablo 4-be, kedves, vagy Diablo 4-be, Trojan. 6 perc. Na, meg kell keresnünk, fint speciálitem. Úgy. Jó, ez nem az. Itt van valami vámpír, aki azt szeretne, hogy keressünk neki valami chestet, egy dobozt, egy ládát, vagy mit tudom én mit. Hát ez meg milyen ajtó. Szóval azért tetszik nekem ez a hotel renovációs játék, mert egy csomó jó kis ötlet és történet van benne. Rendes volt, a Guild 3 az rendes volt. Egyébként meg, hogyha nem tudod meghatározni, akkor szerintem mindegy, de rendes volt. Egyébként a magyarítások.hu-ról szedtem le. Nem tudtam én se, hogy van. Elég jó áll, és a legfrissebb verzióz is megvan. Ó, lehet, hogy ki kell pakolni ezt a chestet neki. Tehát, hogy ürítsem ki, nem üres, csak ürítsem ki a chestet neki. És akkor ez lesz az ő doboza. Ebbe szépen majd belebújik. Na, mondtam én, azt a betyár mindenit. Hogwarts már 80%-án áll a fordításba. Hát, hogyha azt lefordítják, akkor azt megveszem és végigjátszom, de valószínűleg streamen kívül. Úristen! Oh, great! We killed two birds with one stone. While our strange guest sleeps in the chest, our new customer can stay in the room 103. We doubled our income. Ó, az asszisztensem mondja, hogy két legyet ütöttünk egy csapásra, mert az idegen az itt képes aludni, és ezért kifizeti nekünk, és amit neki újtottunk fel, a 103-as szobát, azt ugye ki tudjuk adni egy másik embernek. 103-as Cecilin fogja kivenni. Nagyon durva. 4 napra. Mi a baj? Mi a baj a NAV-val? Egy perc, na jó, kilépek ebből, elmentjük. Kikapcsoljuk ugye a Steamet. Rendesen. Ne kezdjen itt nekem töltögetni a bunkója. Mi a Windows biztonsági műveletek? Nem érdekel. Hogy? Jó, ezt is kikapcsoljuk. Ráirányítjuk az erőforrásainkat a Diablo 4-re. Sajnos, kedves barátaim, az intrókat nem fogjuk most végignézni, mert végignéztük már egyszer. Egy perc! Levente, hozol nekem egy kis vizet, ha megkérlek? Itt a porral. Haló! Vakegér! Köszi! Kisablakos diát kapcsolt ki. Igazad van. Látod? Látod milyen játékos vagy?
Azért nézem itt az erőforrás menedzsmentet, ide pattintjuk szépen. Látjátok? Most a memóriánk jól áll, a processzorunk jól áll, a GPU-unk jól áll. Quiet, vagy cued, most már benn vagyunk. Benn vagyunk, Vándor, ne parázz. Ne parázzon senki. Mindenki kapaszkodjon az alsónadrágjába, mert kezdődik a Diablo 4. Gyerünk. Gyerünk. Halló. Halló. Prime, keresd már magadnak valami ízét, aztán jön a pop-up, please upgrade your video drivers. Mondjuk azt megcsinálhattam volna egyébként. Addig elindítasz egy szavazást a következő játékról. Ne, ne, ne. Csinálunk nektek egy 30, egy reklámot, elindítok nektek. 30 másodpercnek kezdek egy reklám. Bejut hagyma. Ez mondjuk egy jó szavazás lenne, hogy per prediction. Játszok-e ma a játék. Kal 15 percet egy húzamba. Igen. Nem. 30 másodpercen szavazni. Illetve fogadni. Beta language support, jó. Itt van Onionicus. Azt a betyár mindenét. És a veterán világba. Úristen. Össze-vissza mennek a szavazások. Hatalmas küzdelem a szavazások körül. I should find better shelter before I freeze. Jó, kussoljál. Nem áll. Aha, ott van. Nagyon jó. Na most úgy érzem, hogy fut. Rendesen. Most két ablakban nézitek. Miért? Miért csináltok ilyet? Ja, mert nem tüntettem el. Mi? Mert csak a előnézeten tüntettem el, a valóságos nézeten nem. Ne parázz. Úgy, itt hallok mindenféle kolompot. Ha valami szar, kérlek azonnal, de még háromszor. Kérlek azonnal szóljatok. Mi a tök van? Valaki megharapta emberünket. Itt van Oswen. Mi folyik itt, Oswen? Ki vagy te? Oswen, hush! I'm sorry, Wanderer. You've come at a difficult time. Én bocsánatot kérek, nehéz időkben érkeztél. Demons! Spilling us, ki megölt mindenkit? Megölt mindenkit a démonok! Ruinok? Tehát romok? Miről beszél? Hát gyere! Megmutatom neked a romokat! Attól függ, tehát a Vándor, nem tudom, hogy megéri-e a pénzt, vagy nem éri meg a pénzt. Ez attól fog függeni szerintem. Hogy én számomra attól fog függeni, szerintem. Hogy mennyire lesz a... Én megmondom őszintén, én évek óta szeretnék egy játékot, ami egy casual MMO, RPG-szerű. Tehát ami
valamennyire rákényszeríti az embereket az MMO dolgokra, nehéz, van benne kihívás, de nem olyan, mint a WoW, hogy le kell ülni és 86 órán keresztül játszani kell. Meg tudnál védeni minket mindentől, ami ránk támad? I will drag it into the light of day. Truly? Oh, thank you. Lost Arkian. Igen, csak a Lost Arkian csöcsös. És nekem nem tetszik a csöcsös, és nem találtam meg benne. Jó, ez lehet, hogy inkább én voltam a bimbó arcú. I cannot do that here. Mert nem találtam meg benne a közösségemet. Itt van egy leggings. 13 armor, 13 armor. Nem veszem föl. Nem is nagyon játszott vele, de egy csomót játszottam vele, csak elúgtam. Na, be kell mennünk ide a ruinba. Megnézzük. Megnézzük itt a romokat, mert hogyha itt ilyen mindenféle démon hordák vannak. Te... O, egy medve! Azt a büdös huncut! Minden itt! Mi ez? Nagyon turva! Gyerünk már! Hát igen, ez nehéz fokozat. Ott látom, hogy ott van egy ezért csákány. Miért nem vettem fel a csákit? Aha. Hát, hogyha egyébként, hogyha megnézed mondjuk a Diablo vagy a Blizzardnak az elmúlt éveit, akkor rájössz szerintem arra, visszamegyünk szépen, szerintem kajálunk, vagy meggyógyítjuk magunkat, mert nem akarom elhasználni a izét, a potion. Ha megnézed a Blizzardnak az elmúlt évét, sőt nem csak az elmúlt évét, az elmúlt 20 évét, akkor rájössz, hogy a World of Warcraft is azért lett sikeres, mert az új WoW-gyilkos MMORPG-kből egy nagyon sok mindent átvett. És hogyha azt megcsinálják, hogy egészen egyszerűen átveszik, semmi más nem csinálják, csak átveszik a jó ARPG-kből a különböző jól működő dolgokat, akkor az szerintem király lehet mindenféleképpen. Spark, Frostbolt, Firebolt, Arclash. Frostboltra megyünk szerintem. Úgy. Nagyon jó. Úgyhogy, hogyha ezt folytatják, ezt az utat... Azt láttad azt a izét? Potion charge. Aha, tehát ez azt jelenti, hogy vannak ilyen potionök, tehát lehet potiont lootolni is, de csak 4 lehet nálam. Na, bemegyünk a démonok elátkozott barlangjába. Két nehézségen lehetett elindítani, egy könnyűn, meg egy hát közepesen, vagy mit mondjak. Szerintem Blizzard már csak árnyéka önmagának, remélem a Microsoft kiszedi belőle a maradék értéket, és maradékot meg kidobja a hulladékgyűjtőbe. Nem tudom. Ezzel nem tudok vitatkozni. Engem nem érdekel, hogy a Blizzarddal mi lesz, amikor a Microsoft megveszi. Én azt szeretném, hogy az IP-kkel, amik vannak benne, és amikor a gyerekkoromot jelentették, az ne menjen le a sűjesztőbe. Nekem ez egyetlen egy vágyam. Megmondom őszintén, mert az fájna. Nagyon jól néz ki egyébként a játék. Szavasz, Stroger! Madárfütyő, szép jó estét! Most sorolhatnék olyanokat, hogy Lost Vikings. És egyébként is van olyan normális cég a világon, akinek övé a legjobban tejelő, ami az elmúlt 20 év legjobban tejelő MMORPG-je az övé.
a World of Warcraft, és nem képes belőle csinálni mindenféle más stílusú játékot, tehát nem lehet egy Warcraft, és egy, csinálnak egy Warcraft 3 Reforged-ot. Minden fajint Roger, hogy ne lenne az. Ahelyett... Aha. Ahelyett, hogy csinálnának egy Warcraftos ARPG-t, egy Warcraftos szerepjátékot. Gondoljatok bele egy Witcher 3-szerű játékra, ami Warcraftos. Hoho, hoho, hoho. Puff. Na ez igen, ez már ilyen, jó, nem azt mondom, hogy elképesztően nehéz, de úgy oda kell figyelni. Úgy érdemes odafigyelni. Én nekem, megmondom őszintén, én nekem a legeslegjobb játék, vagy a legnagyobb az életemre, a legnagyobb hatással lévő számítógépes játék az a World of Warcraft. És nem értem, hogy az igen, hogy miért nem lehet ezzel valamit kezdeni, ezzel az IP-vel. Hoppá! Mennyi lesz a max szint kiadáskor? 60? Nem tudom, de azt tudom, hogy talán 30-at vagy 40-et lehet elérni. Valami ilyesmit. Jó, unspend. Hát a Frostboltot erősítsük szerintem. Mindenféleképpen, ha már abba az irányba elindultunk. Valamennyi sztori benne van, de hát ugye mondjuk én nem tudom, hogy mennyire lesz ez sztori orientált. Én úgy gondolom, hogy lesz ebben a játékban egy nagy adag PvP. Az szinte egészen biztos. Incinerate. Fireball. Frozen Orb. Ha mit válasszunk, drága barátaim, mit válasszunk? Választunk egy Fireball. Választunk egy Fireballt, mert akkor egy tűzzel is, meg jéggel is tudunk sebezni. Aha, aha, az már ott egy erősebb játékos. És a jéggel le tudom őket lassítani, úgyhogy jó választás volt. Plusz 5 dex, mondjuk az éppen nem nekem való. Én azt tudom mondani, hogy a menü tök jól néz ki, az inventory tök jól néz ki. Ezt azért összerakták ezt a játékot. Csak, várjál csak, itt a különböző collection-ök. Ez itt nem lehet öltözni még ebben? Nincs átlátszó map. Ez felháborító, egyébként jelzem. Hoppá. Azaz. Majd lesznek ilyen bosszok is elvileg, bár arra szerintem szeretnék menni holnap, hogyha tudok, akkor megyek. De valószínűleg nem fogok tudni. Itt egy gyógyító forrás. Mert lesznek ebben ilyen world bossok. Anya. Hua! Hua!
Swift Hunter nevezetű lény volt ez, úgy láttam. Szóval attól függ szerintem, hogy meg fogja érni ez a játék vagy nem, mert rohadt drága. Tehát ugye ezzel egyetértek, hogy rohadt drága. És szerintem... Mi a tök van? Valóban egy sámán. Jó, ott a sámán, basszus! Szerintem akkor éri meg, akkor biztos, hogy megéri, inkább így fogalmazok. Hogyha van kivel játszani. Szerintem az nagy plusz tud adni minden egyes játéknak. Hogy? Meglátjuk. Meg hogy mennyire tudják érdekesen tartani ezt az ARPG műfajt. Ugye, érdekes szörnyekkel, például az ott. Ezek tök jók, ezek a szörnyek egyébként. Vannak ilyen speciális képességeik. Megcsinálom ma a logódat standard Dio 4-ért. Hát kedves barátom. Az igazság, hogy a feleségem biztos megölne késsel. De nem nagyon kell egyébként ennyire foglalkozni vele, majd ha úgy van, ha van kedved. Csak annyira jó érzés, tudod micsoda? Elmondom. Az a jó érzés, hogy az épületgépészet ma YouTube csatornára, képzeld el, most 244 feliratkozó van rajta, és 110 iratkoztak föl az elmúlt egy hónapban. Imádom. Mi a kés nyomot hagy? Szimplán megfolyt. Az is lehet. Itt már nincs kecmec. Nem áll! Fölkelti a nyomorult sámánja! Hát nem hiszem el. Nyomom. Hát ahogy időm engedi, úgy nyomom. Mondjuk ezeknek a tartalmaknak igazából nincs lejárati szavatossága, mint mondjuk a játékos tartalmaknak, ezért feliratkozom majd én is. Kösz. Ezért nem annyira számít a folytonos tartalom. Uha, innen hátrálni kell. Anyád úristen itt! Egy sámán down, két sámán down. Azaz. Ide értem az enyémet, meg lestem. Sorry. Na! Ezt nézzétek. Azért kezd! Ez fasz a játék lesz szerintem. Szerintem jó játék lesz. Gyönyörű grafikája van. Én megmondom őszintén, én nagyon megijedtem, amikor megláttam a gépigényt. Borzasztóan megijedtem, hogy kapunk egy mobilos Diablót. De nem! Oho! Aha! Azt nézd meg! Hoppá! Azt is elkaptuk, azt is elkaptuk! Ugor már el onnan az anyád úristenit, hát nem látod? Na jó, ez király ez a boss fight egyébként, pedig valószínűleg ez nem is valami nagy dolog. Vigyázz már, hagyma! Menekülj, fuss! Ogy, egy tűzgolyó!
Ezt nézd meg! Au! Au! Menj már, nem fogom tudni megölni! Beszarsz! Végre! Ott lövöm meg! Erre, oldalra megyünk! Nem, ne a földet lőjed! Jó, elugrunk. 50%, de ne, ne arra, mindig, mindig úgy, oldalra kell menni előle. Iszok. Veszek föl piát. Az alsó egyharmad, első egynegyedbe vagyunk. Tűzgolyó sok kis lényt képes megölni egyszerre. Egy pillanatra azt hittem nem fogom tudni megölni, de azért elég nagy cumedli lett volna, szerintem. Ne, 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 ne! Oh! Nem baj, most már kinyírlak, kinyírlak, kinyírlak! Megvan! Ez igen. Nem volt ez rossz, szerintem. Ez határozottan nem volt rossz boss fight. Ez nem jó. Damage per hit. Ja, hogy ez most ilyen kétkezes bot van rajta. Mi az a megvan a dopmine fix? Az mit jelent? Inventory nem sokat fejlődött. Nekem tetszik. Bár lehet, hogy vannak ilyen izék, vannak ilyen, ilyen pszichológiai dolgok. Tudod, amikor megvásároltál egy játékot, és akkor így már magadba beszéled be, hogy ez milyen jó, tudod, és akkor magadat akarod meggyőzni gyakorlatilag. Arról, hogy jól döntöttél. Mert ez nem tetszik, nézd csak. Ez ilyen furán jön ki belőle az izé. Vagy nem tudom. Nem úgy értem, hanem amikor megveszel valamit, és nem látod be a hibáit. Tehát vannak ilyenek, és én is hajlamos vagyok ebbe belemenni. Tehát, hogyha amit veszek valamit, ami ilyen elképesztő szar, és akkor is megpróbálom magam meggyőzni, hogy ez igazából tök jó. Keresed benne a jót, igen, úgyhogy lehet, hogy nem jó, de nekem, én eddig erre számítottam kb. Hát most az, hogy jó egy játék vagy rossz, az nyilván tök szubjektív, tehát semmi értelme ezzel kapcsolatban. Megnézek valamit. Hogy állunk itt RAM-mal? Azért vazeg, mi? Fiú! Mutatok valamit. 17,6 giga. Ajzé, a Diablo. Mi, leütötték a emberünket? Miért csináltak ilyet? Nem is láttuk, mert itt nézegettük itt a gigabájtokat. Játszottam a Wulong dinasztival, kipróbáltam. Megmondom őszintén, ez ilyen bűnös megint.
Csak én sokkal jobban szeretek többen játszani, az igazságvándor is. Na, már megint elkezdett akadozni. Az az előzmények voltak, ha megnézed. Alkalmazás előzmények. Ez ilyen Windows 11, ez már egy csomó mindent tud. Szétültem ma a seggem egyébként, hogyha valakit érdekel. Csak mondom. Nem merek váltani, én sem mertem. Csak az előző Windows 10-et eléggé nem jól installáltam föl. És bizonyos részei, hát lehet hülyén fog fogalmazni, de bizonyos az igen, mi az anyám van itt? Hülye vagy? Ezek nem is olyan békések? Nézzetek már ide, fiú! Ez milyen a padló? By mother's blood. My mother's body. So, helyi hentes. Witness her glory. Az anyának a vére. Az igen. You die. Hát nézd meg, ott olyan belek vannak, meg agyak, meg ilyesmi. Not ready yet. Oh. Jönnek. Kelj föl! Ja, megmentett József. Na nézzük! Nagyon jó. Merre fejlődjünk tovább? Incinerate, Frozen Orb, Ice Shard, Chain Lighting. Mindenféleképpen arra kell tovább fejlődni, amire elkezdtük. Nem feltétlenül értem, majd a cuccok fognak adni nekem plusz utcokat. Ez plusz 1,5% plusz fire damage, ezt nem fogjuk lecserélni erre, az egészen biztos. Hiába ad sokkal több armort. Magic Wand. Aha, várjál, csak nézzük csak meg így, hogy van. Attack power nem az érdekel engem. De ezt nem értem. Ki kell, hogy legyen valóban írva. Na mindegy, menjünk. Nem szeretek ilyen sok felé venni, úgy sincs manám még így a játék elején. Nyisd meg ki az ajtót, az ég áldjon meg. Te vagy az őrült, abból a kunyhóból. Megpróbáltam bemenni a kápolnába. Úristen. Na, egy kis vérhányás, az sosem árt. Egyáltalán. What manner of evil is this? Petals? Of blood? They must have fed them to me. A blasphemous ritual. How did they learn this? Honnan tanulták ezt a rituálét? Talán választ lelünk a kápolnába.
De ők zárva tartják az ajtaját. A kulcs annál a nőnél kell, hogy legyen, akik vezetik őket. Ott van. Meg is van egy sepülkéjünk. Na, ki kell nyitni a kápolnának az ajtaját. Not while I'm in town. A városban nem küzdünk. Csak a tűz képes megtisztítani ezt a sötét helyet. Is this real? Ugye azt to... most nagyon beakadt egyébként. Ugye a sztori... Azt én megnéztem, de elfelejtettem. Egyébként. Kellene, hogy procit rohadjak meg. Nem hiszem el. Nem hotel renoválok, kiléptem belőle. Shameful. Our father has granted you a path to salvation. Szégyentelenek. Az apánk odaadta nekünk az utat, megmutatta az utat. Gamble. You covet and steal. Á, de ez nagyon gáz. Ez nagyon gáz, sajnos. Processzor is néznek, hogy felszalad néha. 100%-ra. Mindjárt lejjebb veszem a grafikáját. The lords of hell are coming to devour our world. Salvation lies not in the light, but in you. The faith has taught you to deny your heart's desire and turned you into a prisoner within yourself. Break the chain. Törjétek el a láncot, és fedezzétek föl. Break the chains and be beautiful in sin. Hoppsza. Vani, it's me. I brought your child into this world. Hát szerencsétlen papnak reszeltek. Az egészen biztos. Nagyon csúnyát kap. They have awakened, mother. The first of many. Go to the dry steps and continue your preparations. Now our true work begins. Most kezdődik az igazi munka. Na, hát Lilith. Lilith barátnőm. Kíváncsi vagyok, hogy mit a bánatot szeretnél. Érdekes egyébként... Na várjál csak, megnézzük. Options. Grafik.
ADR, nem vertikál szint. Kikapcsoljuk. DLS-en balanszedre rakjuk, DLS-t. Quality-t meg... valahol lejjebb vesszük a height-ot, mondjuk a filteringnél így. Na megnézzük, hogy így mi lesz. Bár nem játék közben volt egyébként problémás. Hanem az intrónál volt egyébként problémás, ami meglepően furcsa nekem. Na beszéljünk Józseffel, nézzük meg mi a bánat van. Hát önmagában az egyébként elég fura, hogy 20 gigát fog, vagy 18 gigát foglal, vagy 18 giga RAM-ot eszik a játék. Hogy jutok innen ki? I thought the darkness had swallowed you. I dragged you here and put this cursed place to the torch. What happened to you in there? I saw. Én láttam egy víziót. Egy horned szarvas démont. Ő azt mondta, hogy a pokol lordja megérkezik. Segíteni fog neki. Nehogy már, Anzi! Nem tudom hol. Köszönöm szépen, nagyon aranyos. There is a hermit to the northeast. Várjál. Ő ez tök jó! Basszus! Nagyon király! Na, majd megmutatom a feleségének, ő fogja. Hogy tudsz ilyeneket csinálni? Na, nézzük meg Hermit kabinját, akárki is az a Hermit. Ez a szakmám, bro. Úgy látom, errefelé kéne jönnünk, de itt van egy fal. Ahol nem lehet átmenni. Aha, oda kell jutni. A pont rossz felé jöttem, hál' Istennek. Na haladjunk, drága barátaim, haladjunk szépen, mert itt nekem elképesztő sebességgel. Állítok, hogyha valaki eléri a 20-as szintet, akkor live-ban majd kap mindenféle... Az mi volt ez? Altar of Lilith. Permanent stat boost. Ja, hogy ezen a reálmon lévő összes karakter kap egy örökké tartó stat boostot. Az durva. Látok, hadd nézzek meg még valamit. Száz... Nem Hard Disk Sentinel. Valamelyikkel szoktam nézni a hőmérsékleteket. Nem az Aidával. Hanem... CPUZ. Ja nem, Hardware Monitor. Nem a CPUZ-vel, a Hardware Monitorral. HV Monitor, az a neve. Úgy. Nem, ezt bezárjuk. Akarom nézni. Hát a processzornak a hőmérséklete mondjuk 70 fok. Azt nem tartom olyan magasnak egyébként. Sőt, a CPU-nak 60 fok, és akkor a CPU-nak vannak részei, az ilyen hotpoint, vagy nem tudom mi az anyám.
Nem hiszem, hogy ez a hőmérséklettel lenne probléma. Azért csak lejövünk ide körbenézni. Anyám. Ó, oh, azt a rohadt életben, milyen varázslatok vannak itt. Az meg egy ilyen... Az meg egy skeleton kapitány. Oho, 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 gyere onnan! Úgy, ügyes vagy hagyma. Na végre, végre újra, és ezek a kis-kis lények is így varázsolnak mindenféle dolgokat, ez tetszik. Az nem tetszik, hogy nem talál lootot. Akasz korrekt, földhöz ragadt animét nézni Netflixnél fél óra egy rész, vikinges. Igen. Igen, megmondom őszintén, hogy akarok. Ezért nézem a dolgokat. Kézzétek, vettem egy házat egyébként. Nem olyan, egy számítógép házat. Majd egy hónap múlva fogják kihozni. Olyan jelenfődés meg a főszereplő, hogy fogom a fejem minden részt után az új évadban. Megnézem mindenféleképpen. Ó! Ilyenkor nem szabad egy helyben megállni. Hova kell menni? Nem ide, hanem arra felé gondolom. Ja, beleköltözök. Az első jelenet még nem a főszereplő fontos, hanem akik körülötte vannak, és azok is jó karakterek. Na, küldd át majd izén messze vagy, ja, messengeren, aztán megnézem mindenképpen. Aha, itt egy mágikus kesztyű. Strength-et ad, basszus. Hoppá, itt van egy amulett. Az kő nekem. Nem, a fire damage-es chestet nem cseréljük le, az biztos. Jó, ennyi, mehetünk tovább. Errefelé indulunk. Amúgy ez tök gáz, hogy nincs átlátszó térkép. Ugye? Az tök hiányzik egyébként szerintem is. Lehet, hogy a izé, a procinak a hőmérséklete, mert azért most már így eléri a 75 fokot. Lehet, hogy az a probléma, nem az új házzal megoldódik. Aha, átbújtunk, nagyon jó. Azért a lootokat megkeressük mindenképpen. Már csak hadd nézzem meg. Aha,
tudunk növényeket gyűjteni. Az már biztos. Ott is van. Itt kell keresni a válaszokat. Empty battles, some of them of steel strong. Aha, itt ilyen üres üvegeket találtunk. És itt van a maga a kis házova, ahova be kell mennünk. Van itt valaki? Egyből rátaláltam azért titkos átjáróra. Short fangs, young, freshly turned, an easy kick. Na mi az? Találtunk egy démon fejet szerintem. Ezt fogadjunk, egy jó karakter lesz. Úgy adják elő, hogy ez egy ilyen rossz karakter, de fogadjunk, egy jó karakter lesz. Rifle through my things. Then at least have the decency to join me for supper. I'm bloody hungry. That's quite the story. I wish it wasn't true, but it is. Azt kívánom, hogy ne legyen igaz ez a történet, amit elmeséltem, de az. Thank those friendly villagers. They gave you the blood of Lilith. A városlakók odaadták a vérüket Lilithnek. Not just any demon. Lilith nem csak egy démon. The mother of Sanctuary. Testvére a Hatrednek, és anyja a nem tudom kinek. Ő eltűnt évekkel ezelőtt, de nem tudom elolvasni túl gyorsan. Mit akar ő? Ez a kérdés. A Sanctuary ez a világ, ahol most vagyunk egyébként, és beleragadt egy őrült világok közötti, hát nem is világok közötti, hanem istenek közötti háborúba. Not sure yet, but you two share a connection. What will you do about it? Use it. Find out what she's after. Good. Then we're in this together. Valami van a csajjal, mint hogyha a két világból származó tulajdonságai lennének, a démonok meg az angyalok világából származó tulajdonságai lennének, és kell kérdezni, mire fogja használni, és arra fogja használni, hogy kiderítse, mit akar Lilith. Na gyerünk! Kinyírtam két őzet. Milyen jól néz ki, hogy föléleszt egyébként ez a fólen. Rendesen fölhúzza.
Aha, aha, nézd csak, itt van egy titkos hely. Ez az őrült egyébként akar segíteni nekem, vagy ez semmit nem csinál az ég agyit a világon? Nézzük ezt a vandot, amit most találtam. Na ez sokkal jobb. Basszus, hogy beakad néha. Rohadjak meg. Vasat is kell gyűjteni. Nem tudom. Hát majd szépen izé... Nem tudom, egyébként. Én max arra tudok gondolni, hogy a processzor nem túl erős neki. Mire állítsam át a játék? Ja! Ja, mi? Tényleg. Diablo 4. Kösz, hogy szóltál. Aha, itt vasat gyűjtünk, szépen növényeket is gyűjtünk. És gyerünk ide, belevágunk középütt egy... Az mi ez a nyelv? Nem baj, de meghalt. Na azt ne húzd föl! A nagyot ne húzd föl, te! Azt is fölhúzta a nagyot. Na mi a tökömet akar? Már ezelőtt is szóltam, hát szemvettem észre. The angel Inarius. Inarius angyal szobra. Biztos vagyok benne, hogy fogunk még hallani róla. An angel walks among us. And when he learns that Lilith is here, blood will flow. Ahogy az angyalok meghallják, hogy Lilith itt van, a vér ömleni fog az utcákon. Unless we can stop it. Let's not linger. Kyovashad lies just ahead. Jó kis lootokat itt keresgéljük. Hopsza! Belefutott emberünk egy tűzlabdába. Itt azért csak körülnézünk, nem? Tehát hogy ezeket az érdekes részeket... Blueberry. Should clear up when the storm has passed. Jó, igazad van, Diablo. Bent vagyok, gyertek, nézzetek. 444. Hogy, igazatok van, látod? Marketingből nem vagyok olyan jó. Tölti előtted a tárgyakat, azért akar. Hát gondolom, ja, event. Slay the enemies. Itt egy event, egy world event, drága barátaim. Connection lost. Aha, Troja. Aha. Uha. És itt megijedtem, belevágtam rögtön egy tűzgolyót. A Dragonlance krónikákban volt jó a tűzgolyó. A D&D-be, ugye a Dragonlance krónikák, ez elvileg ilyen D&D világban játszódik.
Abba volt jó a tűzgolyó, abba a tűzgolyó ilyen, tényleg ilyen brutális varázslat, egyébként egy atom kb. És volt benne egy öreg varázslat, aki mindig izé, mindig szórakozott a tűzgolyókat lövöldözött. Gyerekek! Nem bántjuk a nénet! Ott van, még nem tud kijönni. Hát nem értitek, hogy hagyjátok békén ezt a nénet. Isten itt? Mi van itt már? Azt a rohadt! Mennyien vagytok? Ne, tönkre fogják tenni az kocsit, én el fogom veszteni a World Eventet! Ne már! Ne üssed! Hát mondom, ne üssed! Most miért jöttek elő ezek a gombok? Anyám, megfalok! Meghalok! Azt a büdös huncut mindenit! Hallod? Mennyi élete maradt ennek a nyomorult kocsinak? Ja, egyébként van fejlesztési pontom is. Látod, azok gyengék fegyvere. Jó, maximum life. Nem értem. Damage per second 36. Ez is damage per second 36. Akkor miért van ennek plusz 6-ja? Ja, mert plusz... Ó, mindegy. Na nézzük, milyen képességeket tudtam. Még van egy pontom, amit el tudok használni. Ice Shard, az nem érdekel. Chain Lighting. Chain Lighting az jó. Miért nem tudom kirakni? Ide nem lehet kirakni. 7 total skill pontnál lehet ezeket kirakni. És itt van 2. Itt van... Hát nem is tudom. Jó, kipróbálom a chain lightingot. Csak akkor azt a normál támadáshoz kell. Mondjuk jól néz ki. Rohadt jól néz ki egyébként. És bányászunk. Kaptunk szilvert. És erre van valami, szerintem ez egy olyan hely. Azt a betya, az igen! Mondjuk ez, jól néz ki ez a chain lighting. Pattog? Nem pattog, átmegy az embereken. És jól, jól nézett ki. Jó, akkor ezt fogom csinálni. Akkor lightingolni fogok, meg fireballt fogok használni. Még a jó anyámon is keresztül megy ez a chain lighting. Na jó, bemegyünk a feladat felé. Itt mi van? Nehogy véletlenül valamit kihagyjak, valami jó lootot. Akkor szomorkás leszek. Először, hogy be tudjatok lépni a városba? Nem! Erre nekünk nincs időnk. Ahhoz, hogy be tudjál lépni Kirovat városába, ahhoz szükséged van egy tisztító szertartásra. Csak hagyd magad! Csak hagyd magad! És már évek óta ezt a rituálét eljátsszuk, úgyhogy semmi gondod nem lesz. Tisztítószertartás. Ah! Oh.
tisztítószertartás, hogy fogja a cillitet? Azt mondod? Egy fél óra, 20 percen keresztül fogja a cillitet. Na. Domestos kúra. Well, a man that old has lived through some dark days. Explains why he's so cross. Nagyon jó. És most mi az anyámat csinálják? Ja, megyünk tisztítószertartást csinálni. Félelem. Beszórjuk a félelmünket a tűzbe. A düh. Beszórjuk a dühünket a tűzbe. Pride. A beszórjuk a büszkeségünket a tűzbe. A büszkeség ez nem is rossz tulajdonság. A greed. Beszórjuk a nem fösvénység, hanem nem tudom, most. Mohóság. Köszönöm szépen. Nem írunk le semmit, csak beszórunk fát a tűzbe. Jó, én mindent beszórtam a tűzbe, lehet, hogy csak elég lett volna egyet. Most érezheted, hogy a bűn eltávozik a testedből és sokkal könnyebb leszel. Na, mehetünk most már befelé. Not while I'm in town. Aha, de itt már városban vagyunk, úgyhogy nem tudunk se lőni, se semmit csinálni. Hey. Elvileg megnyomom az Y-t, és ezzel előjön mindenféle challenge. Itt vannak a challenge-ek, amiket csinálunk, meg csinálhatunk. Ugye az első challenge, hogy ebbe a citybe el kellett jutni az open beta alatt. Hát ez gyakorlatilag megvan. So, what did you write on a little piece of wood? I bet you didn't write anything at all. Egy ló? Mésztre valahova? I must know what part he plays in all this. Hihetetlen. De én is akarok egy lovat. Ebben a játékban van valami ló. Én akarok lovon lovagolni. Kislányom, attól még, hogy kimondtam azt a szót, hogy ló, attól még nem biztos, hogy mit fogunk lovagolni rajta. Na, beszéljünk a kereskedővel. Az mi ott? Ó, egy vépon. A városi V-pontot megtaláltuk. Na nézzük először, trédeljük, nézzük meg milyen van. Ez szutyog, szutyog, szutyog. Teli van mindenféle szeméttel. Lorat küldött. Knowing him, he didn't mention coin, did he? If he wants his weapon, you will need to pay. Ha szüksége van a fegyverére, akkor fizetnie kell. Lorac... Aha... Aha... Várjál csak, először is. New stock! Fél óránként jön new stock, azt látjuk. Ezeket meg ügyesen el lehet adni. Sok szemetet, ami van nálunk. Egyébként van egy csomó pénzünk, 3500, 4000. 4300. Wait. The old man sold me this too. He said he didn't need it anymore, but az öreg ember még ezt is eladta nekem, és azt mondta, hogy nem lesz rá többet szüksége, de úgy gondolom, hogy ingyen visszaadom inkább. Köszi. A strange amulet. Itt van.
Na vigyük el az öregnek a izért cuccait. Hol van az öreg? Ja, ott van. Véletlenül a lóra kattintottam. Fizetnem kellett a fegyvereidért. Gondolod, hogy ez a csáva egy angyal? Hogy eljátszották volna ugyanazt, mint a Diablo 3-ba, hogy gyakorlatilag egy akton keresztül nem tudtuk, hogy angyallal van dolgunk? Ez egyébként Horadrim jele. Nem, az Horad, most mondja, hogy az Horadrim jele. Ugye a Horadrim az a szekta volt, amiben... Sokat cigizik az öreg a szondod, olyan hangja van. I'm going to the dry steps to find out who that pale man is. Join me when you can, just be careful. Your ties to Lilith, the visions you see. You are the key to finding her and stopping. Te vagy a kulcs, hogy megtaláljuk Lilithet. Úgyhogy vigyázz magadra, mondja nekünk az öreg. Sometimes our paths in life are set to collide. We just don't know it. Ha lehet, hogy még találkozunk. There is nothing we can do about it. The wanderer lost in the storm, fed the blood of Lilith, saved by a lone monk. Nagyon ügyes. Different lives and incidents drawn together. By what? Destiny? Nézzen, nem tölti be rendesen a textúrát időben. Látod? Itt ez biztos, hogy valamilyen RAM vezérlési probléma van, mert nem lehet olyan, hogy 18 gigát tegyen egyébként. Nem hiszem, Diablo 3-ból nem egészséges kiválasztottnak lenni. Hát nem. Na, és beértünk a multiplayerbe, én azt látom, itt van Pista, gyakorlatilag. Már perpörsekáltam, hagyjál békén. Lófasz Jóska, tehát Lófasz Jóska már itt van, ugye? Beértünk gyakorlatilag a multiplayer részbe, és onnantól kezdve már rögtön megtaláljuk a magyarok jelét így a világban. Oda mentünk, oda tettük magunkat, megmutattuk, ki a magyarok istene, Lófasz Jóska, ez a helyzet. Emelem kalapomat. Na mindegy. Nézzük csak itt meg mi van. Itt egy side quest van. Megcsináljuk azt a side questet. Megnézzük mit tud. Ez egy jel miattad van ott. Személyes üzenet neked. Yes. Well, Bozan has yet to return from delivering our tithing demands to Menistad. Perhaps you could sweep the roads and see what's taking him so long. The cathedral must receive its dues. Jó van, segítek neked, anyjuk. Elmegyek oda az útra, ahol mondod. Váltok egy pillanatra. Valamit csinálok. Kíváncsiak valamire. Ez nem lesz jó. Egy másodperc.
Most jön az áramszünet, nem? Nem, de lehet hallani. Király. Akkor jó. Kíváncsi vagyok, hogy most valamit csináltam, és kíváncsi vagyok, hogy most is akadozni fog-e a játék, vagy nem. Parázok attól, hogy egy kicsit meleg a processzor is azért akadozik, és levettem az oldalát a gépnek. Kíváncsi vagyok, hogy ez így is. Ez az ember ide húzott egy rakat szutykot. Aha, van itt egy World Event, hát csak segítünk neki. Nem tudunk, hát nem tudjuk használni. Kevés a manánk hozzá. Ez mi a bár? Már látom, hogy néha-néha nem megakad. De azért levettem az oldalt megnézni, mi a helyzet. Hol van? Itt kell... Itt kell megkeresni az emberünket. Egyébként látszik a nyomunk a hóban, csak mondom. És nekem ez tetszik. Nagyon. Nekem a Rift nevű MMO játék az etalon a World Eventek terén. Hát igen, de az első World Eventek szerintem az izébe volt egyébként. A Warhammer Online-ban volt, szerintem. Nem, szerintem, hogy a hálózati... Az igazság, hogy beakad a játék. Tehát, hogy ha hálózati lenne, akkor a játék nem akadna be nekem. Tehát az összes játék egyébként a World Eventeket a Warhammer Online-ból vette át. Ami egyébként nem volt annyira rossz játék, csak mondom. Csak akkoriban magas volt a gépigénye. Hát még nem is mondom, hogy nagyon magas volt. Menj egy privát szerveres. Azt már mondta valaki, és mondtam, hogy megnézem, és elfelejtettem. Nem tudom, ez... Nem tudom, hogy miben reménykedjek. Ó, te vagy Bozan a Monk? Érted, jöttem. My God turned on me. Tried to choke the life out of me. All I could do before I lost consciousness was go over the cliff. I need to return to Kyovashad and request a night escort. Please, take the tithing demands to the merchant lord, Talgon, in Menestad. BTV Prediction szerintem sikeres volt. Ez igaz. Ezt meg is szüntetjük. Játszok a 15 percet egy húzamba. És azóta... Az igen, valaki nagyon sokat nyert. Két ember nagyon sokat nyert. Két ember nagyon sokat nyert. Jó. És akkor ezt vissza kell vinnem, hogyha jól értem. Ja, nem, oda kell bevinnem. Ott egy chest, azt a be kell vinnem. Ti most érzékeltek egyébként ilyen lagot vagy akadást? Mert én igen.
Hát akkor ez nem a procivót. Mert már tényleg nagyon alacsony hőmérsékletű. I am so very grateful. How did this happen? I shouldn't be holding this in my hands. Na jó, jó. Itt egy V-point. Restraint, my lord. Restraint. Lehet, én nem értek hozzá, Troja, megmondom őszintén. Én nekem csak fáj. Nekem csak fáj ez. Ez a helyzet. Most. De tudjátok mit? Szerintem én már itt 3-4-80. Én szerintem ki is lépek. És hát meglátjuk, szerintem megpróbálok holnap még játszani vele, meg streamelni. Aztán ennyi. Megnézzük, ki az, aki Field of Glory 2, Diablo 4, a Provenre rárédelünk. Na, pá, sziasztok! Jó éjszakát kívánok mindenkinek, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy velem néztétek, és találkozunk nem sokára. Pá! Thank you.